Nincsen sok választás. Azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint amit mi csináltunk. Meg lehet magyarázni. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó 1,5-2 évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Annyival vagyunk túl az ország lehetőségein, hogy mi azt nem tudtuk korábban elképzelni, hogy ezt a Magyar Szocialista Párt és a liberálisok közös kormányzása valaha is megteszi. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Álmunkban nem gondoltuk volna, hogy azért 2006. Szeptemberében ilyen fordulatot vesznek az események. Nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre. Én a feszültséget éreztem a levegőben. Nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre. Az Összödi beszéd kiszivárgásának estéjén már olyan indulat volt sokunkban. Nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre. Valódi kísérlet volt a rendszerváltásra. A nyelvem szólsz, te testvérem nem vagy, nem hiszel bennem, múltam el loptad. Adtunk lovakat, adtunk szavakat, mindent csak adtunk, semmit se kaptunk. Hát így van, így történik a forradalom. Az ember azt mondja, belehallok, nem érdekel, csinálunk. Nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre, nyíl zápor az ellenségre. 2006-ban kezdett el a magyar nép emelkedni. És ez az emelkedés, ugye ez egy tudati emelkedés, a nemzet tudatnak bizonyos alap pilléreit 2006-ban elkezdtük lerakni, és én úgy gondolom, hogy ez mindenképpen szerencsés volt, kívánatos volt és hasznos. Pár nappal előtte nagyon élethűen megálmodtam a 2006-os eseményeket.
ezt a népfelkelést, és valóban be is következett. Nyílt zápor, nyílt zápor, nyílt zápor az ellenségre. Nyílt zápor, nyílt zápor, nyílt zápor. 10 év múlva azt tapasztaltuk, hogy nem egy rendszerváltásról szó nem volt, hanem egy struktúraváltás volt, amiben egy hatalmi elit akarta átmenteni a vagyonát abba az új rendszerben, ahol kijelenthetjük, ahol a pénzpiacok vették át az uralmat. Ugye akkor jöttünk rá szép lassan, akkor gondoltuk azt, hogy ebből lehet valami nagy csalás vagy nagy csalódás, hogy 10 év elteltével ugyanazokat az arcokat láttuk, ugyanazokat a struktúrákat tapasztaltuk, ugyanazokat a keretrendszereket láttuk magunkra újra kötelezőnek, ami akkor volt, és még a politika ki is jelenti azt, hogy csaltak és hazudtak. 2006-ban már ugye 2 éve EU tagok voltunk. Azok a ígéretek, amit az EU csatlakozás előkészítéseként, a népszavazás előkészítéseként tettek, megígértek, ugye hát azok nem váltak be. Az emberek nagy része nem csak azért ment ki a térre, nem azért kezdett el demonstrálni, tüntetni 2006-ban, mert hogy elhangzott egy összödi beszéd, amiben az akkori miniszterelnök elismerte, hogy képtelenek az ország vezetésére, hanem azért is, mert egyszerűen lehetetlenné kezdett válni az életük. A munkájukért nem kapták meg a megfelelő fizetést, bezárták a kórházakat. A kormány egyre másra hozta azokat az intézkedéseket, amelyekből még a politikával, a társadalommal, szociológiával abszolút nem foglalkozó emberek is teljesen tisztán láthatták, hogy nem vezet sehová, csak egy enyészet felé, egy pusztulás felé. Vonták meg a jogaikat, tehát valójában az emberek érezték, hogy az életük, az életminőségük egyre rosszabb lesz, és azt mondták rá, hogy ebből elég volt. Nyakunkon volt a 90-es évek spontán privatizációjának a terhe, ami a társadalmat megosztotta egy új gazdag rétegre és egy igencsak rossz helyzetben lévő rétegre. Érezhető volt a feszültség. Nyilvánvaló, hogy a hatalomnak az volt az érdeke, hogy lecsekkolja, ellenőrizze, épp úgy, mint 56-ban, hogy a társadalmi feszültség milyen szintű, egy tűrés küszöböt hogyan közelít, mennyi helyük van még a kirablásunk, a zsarnokságnak a további fokozására. 2006-ban már közel 10 éve politizáltam, mégis sokunknak egy új kezdet volt 2006, és sajnos a legfőbb követelés, Gyurcsány Ferenc távozása sem valósult meg 2006-ban, meg kellett várni az új választásokat. Ezért, hogyha nagyon sok minden felszínre is került 2006-ban, főleg az egész kisiklatott rendszerváltással kapcsolatban sok követelés, mégis az első számú követelés Gyurcsány Ferenc eltávolítása volt, ez sem valósulhatott meg. Méghozzá azért, mert az országgyűlési képviselők visszahívhatóságáról a mai napig hallani sem akarnak. Pedig az elmúlt évtizedekben a legjobb példa ennek szükségességére pont az összödi beszéd volt, amikor kiderült, hogy Gyurcsány Ferenc a saját szavazóit is szembe köpte, de hiába derült ez ki néhány hónappal a 4 évenkénti választások egyik fordulója után, semmilyen eszköz nem volt, sem az államfő, sem a nép, sem a saját pártja kezében tulajdonképpen, hogy eltávolítsa, illetve az országgyűlésnek lehetett volna, de olyan mamelukokkal van tele az országgyűlés, és azt gondolom sokok hócipője is, akik a saját 4 éves mandátumok reményében, hogy azt inkább kitölthetik akármilyen körülmények között is, még ha utána buknak is, mégis megtartották Gyurcsány Ferencet a hatalmában. Nem csak egy puszta tiltakozás, kimegyek az utcára, tüntetek és erőt mutatok, és akár ütközök a ránk támadó rendőrökkel, ugye ez az attitűd is jelen volt kétségkívül, főleg a tévészékházas Tron mutatta meg igazán bőre erejében
azt, hogy a népharag azért mire képes. Ugye emlékezzünk arra is, hogy ezen a napon, szeptember 18-án ugye a megszállás ugye a szovjet emlékművéről is lekerült a önkinyuralmi jelkép Budázi Gyuri részvételével, közreműködésével, amiért ugye meg is kapta maga rongálási elítélését, fél millió forint pénzbüntetést, meg hát üldöztetést, és hát akkor bizony azért megtapasztalta a hatalom azt, hogy vannak bizonyos határok, amiket ha túllép, akkor elementáris erejű népfelség elvével találkozik, az ellenállás jogának ugye a régi újraélesztéséről van igazából szó. Az gyülekező emberek egyszerűen csak spontán gyülekeztek, nem tudták, hogy mit csináljanak, és nem volt semmilyen vezető egyéniség ott, és nem nyilatkozott semmilyen ismert ember, hogy most ez mi. A tévéstábok ott álltak tétlenül és értetlenül, hogy mit filmezzenek. És megérkeztem, hát körülbelül 10 mikrofont vagy kamerát nyomtak az orromhoz, és ez szakmai büszkeségem tárgya, hogy már akkor azt mondtam, hogy ez egy spontán tüntetés, ez egy törvényes tüntetés, a előre bejelentettsége ellenére, és ha a békés jellegét megtartja, akkor addig tart, amíg tart. Tehát nincs határideje. Hallottam a Gyurcsány interjút, és 9-10 között, és annyira fölháborított, ahogy beszélt, amilyen nagyképűen, és úgy, mintha ez a világ legtermészetesebb dolga lenne, hogy egy miniszterelnök zárt körben, kb. 200 MSZP-s parlamenti képviselő bevallja az híres összödi beszédet, amiből most nem idézek, és ezt ő teljesen normálisnak tartja. Annyira fölháborodtam, és akkor olvastam a tévét, bekapcsoltam, és akkor láttam, hogy több száz ember van a Kossuth téren, akkor gyorsan fölugrottam, és kimentem. Engem egyáltalán nem lepett meg a Gyurcsány beszéd. Tehát sokan felkapták a fejüket, és elkezdtek ezen szinte agonizálni, hogy mit képzel ez az ember. Én tökéletesen tudtam, hogy a politika így működik. És amikor azt mondom, hogy a politika így működik, akkor szigorúan a pártpolitikára gondolok, és nem a nemzetpolitikára, mert azt gondolom, hogy a politika egy szükséges dolog. A politika pontosan az, amivel az embereknek foglalkoznia kellene, és nagyon-nagyon erőteljesen kellene foglalkozni, mert a haza ügyeivel kötelezettség foglalkozni. Sokan azt hiszik, hogy lehetőség, én azt mondom, hogy nem lehet, hogy kötelezettség, és sajnos ma is az a baj,
hogy az a kiváltságossá vált politikai osztály foglalkozik csak a politika ügyeivel, akiktől nem várhatjuk el, hogy a nemzet kérdéseit megfelelő módon kezeljék, azon egyszerű oknál fogva, mert ők nem is tudják, hogy mi az, hogy nemzet. Nagyon izgalmas volt, akkor valahogy mindenki úgy érezte, hogy na most részesei vagyunk valami nagy dolognak. Tehát még hittünk is benne, hogy most van a rendszerváltás. Csak hát nem volt a konkrét cél. Tehát ugye nagyon jellemző, hogy mi történt itt a Székházban. Elfoglalták a itt lévő tiltakozók, bementek, sétáltak egy kicsit, a hülyébbje kivett az automatából ezt meg azt, a többiek egy kicsit sétáltak, azt mindenki elment haza. A Szabadság téri székház elé este 10 órakor érkezett az első csoport. 30-an voltak. Élő adásban akarták beolvasni a petíciójukat. Nem jutottak be, ezért néhányan a Kossuth térről kértek segítséget. A tömeg percről percre nőtt. Először 11 órakor törték be a bejáratot, de akkor még a rendőrök el tudták zavarni őket. Az elején még a székház elől is sikerült visszaszorítani a tüntetőket. A sorfalba állt rohamosok jól bírtak a közelről támadókkal, néhányukat kivéve az emberek többségére hatott a könyvgáz. Amikor a téren felszedett gránitkövekkel rontottak rájuk, a rendőröknek vissza kellett vonulniuk. Ezután újra a bejáratnál álltak fel. A pajzsokkal támasztották az ajtót. Visszaszorulásuk után az utcán elszabadultak az indulatok. Több MTV-s és magánautót felgyújtottak, felborítottak és kifosztottak. Padokat használtak faltörőkosként. A füsttől és a könyvgáztól az aulában gyakran látni sem lehetett. A kőzáporban sok rendőr sérült meg, vagy kapott füstmérgezést. A televízió földszintjén leszedett ajtókból és paravánokból emeltek barikádot. Ez alatt odakint a sokadik kísérletre sem tudták feloszlatni a tömeget. A székházba vezényelt osztag parancsnoka nem sokkal 1 óra előtt az emberei védelmére hivatkozva visszavonulót fújt. A hátsó bejáraton keresztül mentek ki. Akkor nagyon sokan át voltunk itatva nemzeti öntudattal, nemzeti érzésekkel, és a kiderült hazugságok annyira feltüzelték az embereket, hogy kimentünk, helytártunk. Eleinte csak mint civil emberek vettünk részt benne, aztán az események felgyorsultak. A Kossuth téri eseményeknél, a székháznál nekem az volt a benyomásom, hogy szándékosan provokáltak bennünket, hogy ott minél előbb valamilyen tevőleges balhé legyen, hogy belerángassák a tömeget. Én ezt így láttam. Mert amikor a székházba bevitték a petíciót, tehát a TV székházba, amikor bevitték a petíciót, egyszerűen nem akartak szóbálni, nem akartak átvenni. És olyan stílusba beszéltek, hogy vérlázító volt. És szerintem ezzel szándékosan provokálták az embereket. Ez egy olyan előre megírt, így utólag azt mondom, hogy talán egy előre megírt forgatókönyv volt, hogy lehetne a tömeget fölhetszelni. Most így én úgy érzem, hogy nem volt váratlan, és nem volt meglepetésszerű. Az, hogy ez egy provokáció váltotta ki, az most már teljesen egyértelmű. Az, hogy beépített ügynökök ott voltak, mint ahogyan a Kiszeli professzor a beszédében mondta, mikor üdvözölte a megjelenteket, azt mondta, hogy kedves magyar testvéreim és téglák.
teljesen nyilvánvaló volt, hogy mindenki tudta. Az, hogy most ki pontosan, az személy szerint azt nem igen lehetett tudni, de hogy ott vannak és érezhető, ez mindenkiünk számára teljesen egyértelmű volt. A politikusok már nem a nemzetet, a közösséget, a népet, nemzetet szolgálják, hanem gyakorlatilag a pénzügyi rendszereket, hogy ismerős ez máig a mai viszonyokat is tekintve. Tehát én azt mondom, hogy 2006. szeptember 17-én összödi beszéd, ki a térre és tiltakozni a mindenkori politika ellen. Gyakorlatilag egy generáció mondott akkor egy nagy nemet elsőként, első lendületében a politikára. Később persze a médiában ez úgy jött le, hogy a kormányzat a ludas, és akkor próbáljuk az ellenzéket nézni, hogy azok hogy állnak ez a dologhoz. Természetesen néma csendben volt az összes politikus, és sok hatás érte az akkori politikai elitet azzal, hogy az emberek kimernek menni az utcára. Kossuth téri tüntetésnek a szellemisége talán valóban ilyen 1956-os szellemet idézett, és az én személyes véleményem az, hogy mind az 1956-os forradalomnak, mind a Kossuth téri tüntetésnek, bár közvetlen eredménye mondhatni nem lett. Tehát a tüntetők közül senki nem lett miniszter, meg miniszterelnök, se köztársasági elnök, meg se nemzeti hős, de maga a tüntetés ténye, létrejöttének körülményei, célzata, oka által kiváltottak, megváltoztatták azóta a világot. Tehát olyan események voltak ezek, amik ha nem lettek volna, akkor a jövő, onnantól számított jövő másként alakult volna. Magában a tüntetésen, mikor először volt, tényleg nagyon sokan voltak, de azok tevőlegesen nem vettek benne részt mindenki. Mert ha 100 000 ember tüntetésen tevőlegesen részt vesz, akkor ma ez a rendszer nincs. Ma ez a rendszer, vagy legalábbis nem ilyen formában. De azért gondoljunk bele, hogy az a Fidesz, akinek jobboldalira mondta magát meg, hogy a hazáért kiáll, az úgy kifarolt az egész mögül, ahogy kellett. Mint a háttérben megegyeztek volna. Hogy ennek így kell lenni, hogy felszámoljuk a nemzeti vonalat. Közösen. Gyurcsány volt a legalkalmasabb rá abban az időben. Én így látom, hogy a háttérben ez a titkosszolgálatok nagyon ügyesen leszervezték. Majd nyilvánvaló, hogy akik frekventáltak lettünk benne, mert valamilyen pozíciót vállaltunk, mert hittünk valamiben, azokat később szépen be is kerítették a titkosszolgálatok. Zajlik egy vizsgálat 2006 őszétől 2009 decemberéig, megújuló erővel, és időnként készítenek belőle a hivatalban összefoglaló jelentéseket. Az első, Gyümölcsöskert, az azt hiszem, hogy igaz. Nagyjából annyit tartalmaz, hogy hát kérem szépen ide nem törtek be, itt nem lehallgatták őket, nem történt provokáció, nem valaki fölvette egy kis diktafonnal, nem bizony, az egyik hivatalosan elkészült hangfelvételt, mert hogy 2 készült, az egyiket valaki továbbadta. Ennyit tartalmaz az első jelentés. Akkor csak annyit finomítsunk, hogy az akkor nem igaz, hogy egy szó nem igaz az egészből, tehát legalábbis az első jelentés nagyjából, egészéből igaz. Abszolút, persze, de ugye amit az ügy most hír lett, az nem az, hogy belül vagy kívül van az a személy, aki szivárogtatott. Nagyjából azt mindenki elkönyvelte régóta, hogy ez belülről szivárgott ki. Ebben az értelemben ez igaz. A második történet, hogy ki az, aki elkezdi a szivárogtatás láncát. Ez egy hosszú folyamat. Hát abban, ha én jól értem ezt a jelentést, ez a furfangos, zavaros életű Eduardo Rózsa Flores. Így, aki aztán Bolíviában fejezi be az életét, az ő nyilatkozatára támaszkodva mond egy lehetséges alternatívát az MBH, hogy tudnék, én magam lettem volna ez, és nyilván megbeszéltem Lendvai Ildikóval, meg a frakcióval, hogy itt csinálunk valamit. Hát ebből aztán végképpen szó sem igaz. Számomra utólag, ugye lassan 10 év múltán szerintem egyértelmű, hogy ahogy 56-ot is manipulálták, azok adtak meg, akik erre való hivatkozással akartak vérbe folytani, és hát ugye szerencsére a szüleink, nagyszüleink korosztálya is
és az életüket áldozó ellenállást fejtettek ki. Küzdelmet számol a hét vezér, 4-nél több van egyben, nem marad adós a szikra nép. Következményeket tudjuk. Október 23-án csúcsosodott ki, és akkor a terrort, ugye, amivel itt szétverték a Kossuth téri mozgalmat, és hát tulajdonképpen ez tény és való, hogy ez igaz, hogy ráküldték és arra felé nyomták a tömeget, amerre a Fidesznek a nagy tömegrendezvénye volt, és így aztán azokat is, még a viszonylag lojális és szelíd embereket is ugye megfélemlítették, de azt kell mondanom, hogy ez a megfélemlítés ez szeptember 18-tól 21-ig 3-4 éjszakán keresztül folyt a város különböző pontjain, ahol tényleg akit elértek, ütöttek, vertek, és megfélemlítés volt. Megfélemlítés folyt, és nyilvánvaló, hogy nagyon sok ezreket tudtak megfélemlíteni, és én nem megyek, ki nem mer kijönni. Hát ez történt, ez egy folyamat, hát ami ugye kétségbejtő, hogy utána még 4 évig hatalmon tudtak maradni, és ami még kétségbejtőbb, hogy senkinek a hajaszála nem görbült, aki ebben a terrorban részt vett, ugye. Nem csak a rendőri vezetők, politikai vezetők, egyáltalán akik ebben részt vettek. Ugye ügyfüzérek, ügyek tömegei, koncepciós eljárások tömegei keletkeztek, tehát egyszerűen megelevenedtek az 50-es évek gyakorlatilag a tárgyalótermek hangulata, légköre, fogdák környéke, tüntetések környéke, tulajdonképpen mind-mind ugye diktatúrára emlékeztetett, tehát az is volt ebben a formájában ez a formáció, amely kétségbe sem próbálta a hatalmát védeni, és tényleg nagyon nagy köszönet és elismerés azoknak a kollégáknak, akik ugye akkor ugye sokan odaálltak mellénk, hát a legdinamikusabb korszakunkban 100 ügyvéd kollégával együtt láttuk el ezt a munkát, ami irtózatos megterelést jelentett, hiszen, és ezt is ugye megerőlegezhetem már, egy gondolatot meg szeretnék előlegezni abból a jelentésből, amit a Nemzeti Ügyvédi Szolgálatnak a 10. évfordulóra majd október 23-a táján közzétesz, de a már most kimondható összefoglaló értékelés legfontosabb mondata, hogy ezeknek a jogsértéseknek, a szisztematikus, rendszer szintű jogsértéseknek a végrehajtásában nem csak ugye a rendőrség vett részt, mint karhatalom, amely elsőlegesen az utcai piszkos munkát végezte el, majd pedig ugye hát persze éttermekben betörve vagy éppen fogdákban folytatták ezt a BV állomány bevonásával, hanem bizony az ügyészség is drámaian meghatározó szerepet játszott, gyászos szerepet játszott a koncepciós perek, vádemelések tömegeiben, és sajnálatos módon a bíróságok sem tudtak pártatlanul eljárni sok esetben, és ennek a következményeit tulajdonképpen ugye nem nagyon kellett senkinek elviselni a bírói ügyészi állományból, tehát ami igazán 10 év után bosszantó. Ugye egy rövid szóvirággal fejeztem ezt ki viccesen a ellenem 2006 ősze miatt indult büntetőjárás kapcsán, ami röviden úgy foglalta össze, hogy a 10 éves mérleg 2006 igazságtételnek az úgy néz ki, hogy egy Gyurcsány szabadlábon, Gergény felmentve, és Gaudi, azaz jó magam pedig vád alatt 2006 ősze kapcsán. Mindenkinek, aki tudott arról, hogy itt mi történt, hogy ugyanebben az épületben véresek voltak végig a falak ott, ahol az összevert politikai foglyok álltak a fal mellett, és ott zokogtak tehetetlenül a szüleik, és tették be őket ugyanazok a bírók, akik még most is itt ítélkeznek, meg ugyanazok az ügyészek, akik itt most a vádat emelik. Tehát tették be őket a kaptárba, ugye mi szoktuk mondani, és nem volt az a fajta ellenállás, hogy mondjuk, én nem várom ezt el a kollégáktól, hiszen ő nekik itt kell, hogy mondjam, másnap is tárgyalniuk, stb. De valami nagyon látványos, oda kötözzük magunkat a bíróság lépcsőjéhez, vagy bármi ilyesmit kellett volna csinálni, nemzetközi sajtótájékoztató, stb. És akkor után 2006 őszén nem lőnek a szemünkbe. Tehát, hogy akkor hagytuk, lett belőle szemkilövés. Most hagyjuk, mi lesz belőle? Az lesz belőle, hogy minden ellenféllel szemben az önkényes büntetőeljárást fogja gyakorolni a hatalom, és
legyen az baloldali, legyen az jobboldali, ha ellenfele a hatalomnak, hogy a legkisebb veszélyt jelenti rá, akkor kap egy 13 éves fegyházbüntetést, és senki nem szól semmit. Az akkori meghatározó ügyészi vezetők, egy csúcsvezetésben nyilván változás történt, de azért a középszintű vezetők és a végrehajtó ügyészek tekintetében én nem tudok olyanról, hogy valakinek úgymond eket hagyni a hivatását azért, vagy felelősségre vonással kellett volna szembenéznie. Ugye volt a Falvai Zsolt, aki ugye tényleg egészen elképesztően gyalázatos szerepet játszott, Budapesti Nyomozóügyészség vezetője. Ő ugye nem volt már után egy ideig nyomozóügyész, de még az a képíróperben még ő volt az, aki a vádlat képviselte 2010 után, tehát egy egészen furcsa dolgok történtek. Bírók esetében sem tudunk arról, hogy egyszerűen valakinek fel kellett volna állnia, mert azt mondták, hogy szakmailag alkalmatlan. Noha ítéletek, mondom, tucatjai tudnám kiteríteni itt most az asztalra, amelyek tényleg a legelementárisabb eljárási anyagi jogi követelményeket megszegő ítéleteket tartalmaznak. Ez a legnagyobb baj igazából. Én ezt nagyon szerettem volna, volt ugye, amikor a új bírósági törvény vitája volt a parlamentben, én szerettem volna egy teljes körű ilyen átvilágítást, és ugye ez egy alkalom lett volna arra, hogy elszámoljanak ugye a igazságszolgáltatás szereplői. Ezt is akkor ugye megakadályozták, mondván, hogy ez nem jogállami lehetőség, de hát én azt mondom, hogy valahol végződik a jogállam, ahol a polgár kiszolgáltatottsága úgy tud konzerválódni, hogy azok, akik törvénytelen ítéleteket hoznak, azok tulajdonképpen egyfajta folytonosságot és védelmet élveznek az állam részéről, és nem a polgár kapja a védelmet, nem az alulról jövő népakarat, hanem ugye a rendszer kiszolgálói, és ugye ezt teszi lehetővé, hogy sokszor, mondom, mai napig is, hát ugye itt védik és mentegetik, de még a rendőrség részéről is tapasztaljuk ezt, hogy a rendőri jogászok részéről védik, mentegetik, beállnak, azonosulnak ezekkel a döntésekkel, ezekkel a gyalázatos cselekményekkel. Szerintem nagyon sok hős volt azokban az időkben, kis emberek, akik kockára tették akár az egzisztenciájukat. Ez a Gyurcsány Veres elleni perük egyértelmű, 199-ben 38-an visszaléptek, mert megijedtek, hiszen több mint egy évvel később írták ki az első tárgyalást. Én azt mondom, hogy igen, megadtunk így, két legfontosabb dolog volt. Az egyik, hogy megerősödött a Jobbik, a másik az, hogy a Jobbik bejutott a parlamentbe. A Jobbik szerepe a parlamentben így is nagyon fontos, nagyon jelentős, és szerintem ez az egyik legnagyobb eredménye, hiszen végül is ez a Magyar Nemzeti Bizottság 2006 kiállt a Jobbik mellett, ugye a leginkább aki meghívott és dísz felszólalónk volt, a prominens felszólaló volt, az a Morvai Krisztina, Galudi Tamás volt, hogy a Vona Gábor is, az már csak úgy később, de akkor ugye létrejött olyasmi, a Murányi Levente, és hát ők mint ugye komoly szerepet töltöttek a Jobbiknál. A rendőrség szerint 60 000 voltunk a Kossuth téren, de hát miután a Nádor utcában, az Alkotmány utcában, az összes többi utcában tömve volt emberekkel, ezek az utcák tömve voltak, azt hiszem, hogy nyugodtan mondhatjuk, hogy legalább 100 000 voltunk. Nos, akkor éjszaka elmondtuk Kossuth tér célját, amit 3 pontba foglaltunk ott össze, és egyhangúan, úgy teszik, közfelkiáltással fogadta el a tömeg. Az első az volt, hogy a Gyurcsány kormány takarodjon, a második a Gyurcsány jelenség okait fel kell tárni és meg kell szüntetni, és a harmadik pedig, és ez volt az előrevívő, hogy vissza kell állítani Magyarország Szentkolonnán alapuló történelmi alkotmányosságát, és ehhez pedig egy alkotmányozó nemzetgyűlés kell létrehozni. Ez utóbbi mindenképpen azt hiszem, hogy ez volt a legfájdalmasabb a hatalomnak. Az MSZP-SZDSZ kormány az ugye egy erőszakos, flegma, cinikus hatalmat gyakorolt. Látták, hogy ez megbukott, az emberek, a társadalom nem tűrte.
Ez forradalomhoz vezetett 2006-ban, majd utána folyamatos incidensek, problémák zajlottak, ugye történtek a politikusok házához vonulástól kezdve millió egy flashmob és millió egy tüntetés minden ellen, ami a hatalmat képviselte. Míg most a Fidesz-KDNP kormány alatt ez úgy zajlik, hogy látszólag retorikában, szavakban és kisebb, egészen kis tettekben úgy tűnik, minthogyha a nemzet érdekét szolgálnák, és minthogyha az ország érdekében járnának el, és mindent nagyon-nagyon hazafias köntösbe tesznek, de valójában, hogyha az intézkedéseiket és a jelenlegi életünket és a politikai, társadalmi, szociológiai viszonyokat nézzük, akkor valójában ugyanúgy kiszolgálják a nemzetközi cionista pénzhatalmat. Azt szerettük volna, hogy ne a politika mondjon meg mindent, hogy mi fog történni, hanem legyen az embereknek hangja, szava is hozzá. De ezek kellenek az emberek is hozzá, akik az érdekekért kiállnak. És a legnagyobb probléma az volt, hogy az emberek az érdekeiket nem tudják Magyarországon érvényesíteni. Nincs ez a front, nincs ez a platform, ahol ők ki tudnának állni, és a saját érdekeiket érvényesíteni szeretnének. Ez éppen a devizahiteles érdekvédelemnél is kicsúcsosodott. De nézzük meg azt, hogy ahol az emberek akár 10-20 ezer, 50 ezer összetudtak állni egy ügy miatt, és csak kimentek egyszer az utcára, ott törvényeket vontak vissza. Ha az emberek nem tudnak kiállni, nem tud kiállni, mondjuk a devizahiteles érdekvédelem kapcsán ki kell mondani, nem tud kiállni 1,5 millió érintett egy tömbben, egy ügy mellett az igazáért, akkor a kormányzat olyan törvényeket fog hozni, amelyik akkor és ott lecsillapítja az indulatok, és addig tudja csillapítani az indulatokat, ameddig ez a dolog gyakorlatilag elfogy, elszáll, elfüstölög. Amikor október 23-án belelőttek a tömegbe, másnap azt mondta az ellenzék, hogy népszavazás fog indítani, a 4 pontos népszavazás fog indítani azért, hogy ez a dolog rendeződjön. 1,5 év múlva történt meg ez a népszavazás, addig az emberek, akik hittek az ellenzék, várták, hogy mi fog történni. Ez a kőkemény népszavazásból végül már nem is emlékszünk rá, hogy volt népszavazás, vagy nem emlékezzünk rá. A politika feladata a mindenkori magyar indulatot csillapítani, a mindenkori érdekvédelmet kinullázni, tehát az alulról szerveződő érdekvédelmet beemelni a politikába. Jellemzően ezt láttuk az elmúlt 10 évben, és most nyugodtan kijelentetjük azt, hogy a nemzeti elkötelezettségű érdekvédelem az ugyanott tart, hanem még nehezebb helyzetben van, mint 2006-ban. Jött 2010-es választás, nyert a Fidesz, bizonyos szempontból, vagy sok szempontból jobbá vált a helyzet, ez nyilvánvaló, mert mégse egy Gyurcsány-korszak jelleg van. Az, hogy ezek a pártok, bármelyik párt a saját csókosait gazdagítja és azokat juttatja szembe a néppel, a tömegekkel, a hatalomhoz és gazdasághoz, ugye ez sajnos mindenhol a világon így van, a politika ilyen. Tehát itt ugye mi ott Kossuth téren pártmentesek akartunk volna is, voltunk is, de hogy mondjam, nem tudok a világon olyan államot, hogy ne párt legyen a hatalom, és ne a párt legyen a kormány, ugye? Tehát az irányítószer, tehát civilek álljanak össze, pedig hát az lenne az igazi szakértő civilek. Azért azt nagyon jól látjuk, hogy egy picivel jobb, azért mégse ezek a kommunista utódok ülnek a fejünkön, bár azért még mindig van egy-kettő. De hát azt látom, hogy belefullad ez a kormány a korrupció mocsarába. Azt is látom, hogy az embereket ez már nem érdekli, és megmondom őszintén, rettenetesen meg vagyok ettől ijedve. Tehát az a hevület, ami 2006 őszén volt, az most hiányzik az emberekből.
belefásultak, mivel egy picivel jobb, és vannak látszatintézkedések, ez úgy látom a társadalom nagy része számára elég is. Úgyhogy ettől én őszintén meg vagyok ijedve. Tehát ez az ország még most is, bár másképp, de rossz irányba halad. És így el fogják venni a jövőnket. 2006-ban nem számítottunk egy ilyen szintű népfelkelésre. Maga a tévéostrom is olyan spontán módon alakult ki mindenféle összeesküvés elmélettel szemben. Mi, akik itt voltunk, tudjuk ezt jól, hogy ugyanígy, bár jelenleg nem számítunk hasonló népfelkelésre, de folyamatosan feszítik a hú. Bár nagyon ügyesen teszi ezt meg a Fidesz, lépésről lépésre kitolva az inger küszöböt, és fásultá téve az embereket, már a politikát is kevesen követik nyomon, nemhogy még aktivitást is elvárhassunk tőlük, de mégis bekövetkezhet az, ami 2006-ban bekövetkezett. Ahogy a Szovjetunió felbomlására, úgy az Európai Unió felbomlására sem számít most, lehet, hogy az Európai Unió felbomlása előtt néhány évvel senki, de mégis bekövetkezhet. Föl kell készülnünk az unió utáni életre, és Orbán Viktor, aki korábban nagyon szépen mondta, hogy az unión kívül is van élet, az hajlamos ma erről megfeledkezni, úgyhogy könnyen lehet, hogy olyan állapotok következnek be, amelyeket 2006-ban is láthattunk, tapasztalhattunk, megélhettünk sokan. Én csak melegen ajánlom azoknak, akik nemzetügybe elkötelezettek. Ne adják fel soha, soha ne adják föl, de sokkal okosabban cselekedjenek. Régi mondás, ne szólj, csak bólincs. Ezt be kell tartani, és sose fognak eljutni akkor odáig. Hogy ezek provokálják az embert, amilyen szinten csak lehet. Sose adták föl. Teljesen mindegy, Magyarországon milyen kormány van. Egyszer nemzeti, egyszer baloldal, liberális, teljesen mindegy, egytőről fakadnak. Egytőről fakadnak, a lopott vagyont közösen védik. És ezt ők meg is fogják védeni. Mindaddig, míg nem lesz egy olyan erő, ami képes a fejükre olvasni. De hát ezt egyelőre nem látom. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy bárkit is lebeszélnék róla, nem kell föladni. Tenni kell a dolgunkat még akkor is, hogyha nehéz és rögös. A politikai hatalmi elit, sőt a gazdaság is, a negyedik választási ciklus után is ugyanazt teszi. Tehát irányított valóban egy háttérpolitika részéről, a globalizált pénzvilág részéről, a cionisták részéről irányított. Ezt ki kell mondani, mert ez nem vallási felekezetekhez vagy attól függő dolog. Itt a globalizáció, a pénzvilágnak elsődleges törekvése, hogy nemzetállamokat tegyenek tönkre. Megszüntessék azokat az állami intézményeket és azok létjogosultságát, amik egy nemzetállamot működtetni tudnak. A kisember, az állampolgár, az a 8 millió koldus pedig, akinek még egy pár morzsa van a kenyértartójába, és most kezdi összesöpörni, utána egy éhséglázadásra lesz csak képes. Nos, a hatalom pont ezt várja. Ez az egymást váltó, 4 évente egymást váltó, felelőtlenül politizáló, gazdasági csődöt, erkölcsi mocsárba nemzetet taszító magyar gyűlölő helytartó tanács, én így hívom őket, elkövették
azt a halmozott nemzetárulást, a nemzet elleni bűnt, amit már nem lehet fokozni. Nem lehet tovább fokozni. Ők egy olyan veszélyzónába sorolták, a Magyar Nádori Szövetség véleménye szerint is, ez nem csak az egyéni véleményem, az országot, ami egy polgárháborús helyzet szélén áll. Ezt elmondják a nevében sem nemzeti médiákban, a Király TV, és ne soroljam a többit, hiszen van már számtalan. A rádió csatornákon azok, akik a politikai élet karikatúrái, nem politikusok. Azzá nem válik, illetve nem válik politikussá valaki azért, mert kimegy 72-ben és Prágában a csehszlovák rendőrökkel, akkor még ugye csehszlovák rendőrökkel megpofoztatja magát a ragacsos hajú társával, és hazajön, és ő lesz egy pártnak az elnöke, és kikiáltja magát politikusnak. A képviseleti demokrácia mellé fel kell emelni a közvetlen demokráciát is, ami népszavazásból és a népszavazásnak a megerősítéséből és az embereknek a nagyobb döntéshozatali lehetőségeiből kell, hogy álljon. Ez a cél máig, ez volt 2006-ban is a cél. Azt, hogy akkor dinamikusan fordultunk az akkori gátlástalan politikai elit ellen, és a gátlástalan politikai elit ugyanolyan gátlástalanul tudja a dolgokat intézni máig, az nem az ő hibájuk. Az a társadalomnak a problémája, hogy nem tudtak a saját érdekvédelmét helyre tenni. Én úgy gondolom, hogy semmilyen erőszakhatalom hosszú időn keresztül nem tud fennmaradni. Előbb-utóbb ez a többpárti diktatúra is el fog tűnni, vagy eltakarítja a nép, vagy erőszakos, vagy jogi, vagy nem tudom milyen úton, de valamiféleképpen el fog tűnni, fel fogják számolni. A probléma az, hogy lehet, hogy lesz egy nagyon-nagyon rövid átmeneti időszak, mint ahogy 1990-ben, de valamilyen más módon a nemzetközi pénzhatalom, cionista pénzhatalom, a háttérhatalom ki fogja találni, vagy ki fogja fejleszteni azt a hatalmi réteget, ha úgy is nevezhetjük az ország menedzsmentjét, ami továbbra is az ő szolgálatukban lesz, és amely továbbra is az ő hatalmukat fogja gyakorolni Magyarországon. Ahogy ezt teszi az egész világon is egyébként. Ami az üzenete 2006-nak számunkra, hogy ezt az eszmét, ezt a tüzet tovább kell vinni. Itt nem szabad egy puszta megemlékezésként felfogni, hanem látni kell, hogy ez a társadalmi rendszer, ez a berendezkedés a magyar embertől idegen, meg kell valósítanunk azt az ellentétet, amelyet őseink gyakoroltak és amely szerint éltek, amelyben a szabad magyarság, mint fogalom, isteni eredete egyértelműen tükröződött és megvolt. És ezért, amikor most itt megemlékezünk a 10. évfordulóról, én azt kérem, hogy
ne legyen ez egy történelmi lecke pusztán, hanem legyen ez egy új felszabadítási mozgalomnak az indítása. Üzenetet mostani 20 éveseknek, 20 éveseknek fogalmaznék meg. Egyrészt az én gyerekeim is egy idősek, akik még gyerekek, egész pici gyerek, 10 évesek voltak ugye 10 évvel ezelőtt. Nem is érdekelte őket, föl sem nagyon fogták, hogy mi van. Szóval az az üzenetem, hogy nem kell megijedni. Nem kell megijedni. És hogy egy picit ezt a magyarokban meglévő polgári érdekképviseletet jobban eredményre kéne juttatni. Tehát nem csak a parlamenti pártokon keresztül, hanem valahogy másképp is. Ha kell, akkor tiltakozva. Ha kell, akkor keményen. Aztán persze rögtön ide jön ugye a budaházi féle ítélet, akkor meg az ember a fejéhez kap. De hát akkor se szabad hagyni magunkat. Egyszerűen arról van szó, hogy egy kiskorúsított társadalmat kell valamilyen módon a nagycsoportba, az iskolába küldeni, ahol megtanulnak civilként írni, olvasni. Nagyon büszke vagyok arra, hogy részt vettem ennek az egész eseménysorozatnak a jogvédői oldalán. Hozzáteszem, azért az ellenállói oldalon is néha ott voltam, és tényleg azt hiszem, hogy egy olyan bajtársiasság volt megfigyelhető, ami tényleg ígéretes a jövőre nézve. Az a felelőssége szerintem minden civil és nem civil közéleti szereplőnek, hogy ezt a fajta nemzeti egységet és teremtő lelkületet próbáljuk újraéleszteni, kombinálva a eltökélt és megváltoztatlan akarattal, hogy azok a törekvések egyébként, amelyek egyébként az egész nemzeti rendelkezés érvényesítése terén megfogalmazottak, azok a nagypolitika szintjén érvényesüljenek, de ugyanakkor a jog területén pedig a teljes körű és visszamatatlan igazságtétel elengedhetetlen, és ennek érdekében sajnos még mindig a 10. évforduló is sokat kell tennünk. Emeljük fel a fejünket, és vegyük vissza a hazánkat. Isten áldja önöket. Mi bizományba kaptuk ezt az országot, fiatal magyar barátaim. Az összes nemzetiséget is felsorolhatnám.
Együtt alkotunk, együtt teszünk, együtt védjük ezt a hont, azért, hogy ismét egy népjóléti Magyarország legyen. Hát a magyarok Istene a legfelsőbb lélek adja, hogy így legyen.